kérdés. Szoktok még járni előadást közben? Nekem
körben meg tudjuk látni az épületet. Én pedig 100 ember között is egyedül veled vagyok. Én pedig téged el nem hagylak. Megint egyik vagyok. Szedveledetem, meg egy tüskénten egymástól. Mit mondtam? Lili, te menj azt mondd, vagy régen. Most menj. Elek, te szívedre az önszólásom van. Te mindig szereted, de én haragszom. Szeretem, mint kedves testvérem. A testvéri szeretetek nem szükség összebújkálni. Egymásra lép jól, melegen vagy tüzesen. Én mondom neked, vesd ki fejedből. Minden jó volt, édesanyám, csak kivetted, mint szívemből is. Hagyj békét a szívnek, én nem szenvedhetem azt a szívkiáltást. Én békét vagyok neki, csak ő majd a békét. Aztán pedig édesapám miért akarja mindenáron szerencsétlenné tenni azt a szegény Lilit? Gazdag nász is szerencsétlenség. Lásd, minél kevés is felette a világot. De Lucánával. Jaj nekem! Mit van, édesfiam? Megbetegszem, a Lucára gondolok is. Megtudjuk azt, hogy jószágát megismered. Halálra beszélve. Életre hoz aranya. Anyám lehetne. Annál jobb neki a kérdele. Bokányra szerencsés imádok? Amint azt az ember...
közben veszi, ha meg lesznek kötve, összeillenek majd. És szeretik egymást. Vigyázzon az úr, kétes örvény az emberi szív, soká kell az észnek bubárkodnia, míg az kitanulhatja. A szerelem sokszor csak buborék és hiúság színezi. Én mondom az úrnak, ritka érzés való. Házamban minden érzésnek teszem után kell buborni. Bokánynőnak szép birtoka van, ukomnak egyedül helyes képe. Ismertessen meg bokányúval. Én mélyen szoktam az emberbe nézni, lelkem sugallak, én ritkán csalódom. Ó, nem szépen. Ezzel elbízza magát szemében. Meglátjuk, milyen jó. Delik, őszinte ember. Vajon mit szól én a gyors eltökéletemhez? Tehát magába tér és lemond az ajos életről. Így kellett tennem, megmutatom erőmet, mert nem vagy magában gyermekvágként játszani. Ó, Lina, Lina. Bemásba állni a nagyvilág tömjén elmunk állított. Ne törvögjön, Gert Tamás! Azért is lábázok, hogy beáldozom a petrólamban. El lesz a leány. Nem, sokan is ott. Nem, menjen innen, Gert Tamás! Ró, Tamás, éles Tamásunk, angyali Tamásunk. Te a közzéket, adunk borra van. Hát mi szemem is akkor? Mi nőkölt? Mi bor? Az úrnak semmi köze hozzá. Tamás, bűnössága itt a gró. Elkövetem szépen, alig látom bosszúságomban. Örvendek nagyságos úrnak, hogy tisztelhetem. Én Lidi vagyok, az inspektor húga. Ismer engem szép Lidi? Igenis, van szerencsém. Midő nagyság utolszólik volt, még kicsi voltam. Csak messzire néztem. Mi baj volt az öreggel? Társadalmas uram, ez a kisasszony minden virágban lettő. Szeretjük fiolát így, aki felemtől a szent zsúrja. Így gyöngény nyomok nem övet fel a világokat. Dehogy nem, elcsügetnek is adó. És szabad tudnom, mit akar a virág? A gróf. Támogány uram számta, az előbb volt a bátya. Ó, annak csak dohányfűs kell. Én szebb célra szántam. De... Megbítok. Ha megmondom, nagyság meg együgyűnek tart. Én... Istenem, mit is mondjam? Minő zavar? Mitől tart a szép célra számtól? Már nem tettek róla, hazudnom kell. Én nagyság szobáját akartam édesanyagokat tölteni. Engedelmet kérek. Valóban, édes kollégém, első ismerettségünkre már kedves testvéreivel akarát fűszerezni. Vegye hálám a szívek szorgalmáért. Tamás, kedd megint itt áll, jó kedvem volna kedvet nyomban elűzni. Takarodjék, Kent. De kár. Elmondom, Ken durva, mogorva ember. Bár csak mérget hívna illat helyett, még rám vállalva. Ezerszer bocsánat, hogy kérek, nagyságos uram, ha miattam bosszankodok. Ó, nem, éppen nem. Csak tiszteletni kívánom jó szívét. Most elhiszem, hogy a lélek tulajdonnal szemben lakik. Nagyság, hogy kegyes. Örülök, ha jól gondolt felőle. Én is azt hiszem, hogy előttem egy jó, tiszta lélek áll. Ó, nem vagyok így jó, gróf úr. Lássa nagyság, bátyám mindig felel velem, s csintalannak nevez. Kivált hamokányú valami csinteszek, de csak akkor, ha így cselkedik. Ó, hamis emberem az hamokány. Akkor néz az égre, ha iszik, úgy bizony. Ó, égi áltatlanság. Bátyám mindig azt javallja. Szeressem azt a hamokány. Azt mondja, a szegény lánynak szíve ne legyen. Nekem pedig van ám egy. Mit is fecsek, mi úr előtt? Szóljon bátran! Magam sem tudom, mi itt óhajtom úgy bizadalmát. Részvétem gyorsabb, mint a szokás lassú lépése. Részvét? Mi édesen van szigeszom? Ezt meg kell nyernem, tán segíthet ügyemet. A szót tett is kövesse. Itt jöv bátya. Hajjá, nem mondom. Hozzá, forgosztél, hová? Itt maradt. Eszem a szívig, hogyan ugrál, mint a korpus. Szerencsém van, hogy hagyjulat tetted már. Hajalom, nem szokás ma ízelkedés, de meg kell vallanom. Jövendéke becsületére válik. Alázatok szolgálja. Én Mokány úr. A jövendő bizonyosan megutalmaz a szorgalmán. Én ismerem az asszony szívet, mondhatom, szép virágot nevelt. Alázatok szolgálja, Mokány úr. Engem úgysem! Már a derekam is fáj a sok hajlandozásról. Isten hozta gózba. Mi a mondjuk már tetszik ismerni? Már a városban találkozám. Körömbi, azt újságnál. Igen, igen. E körben világórákat remélek,
nemes szomszédaimat is felkeresem, úgy hiszem jó barátságban élünk. Jó, teszi rosszul, ha itt marad. Személet is van itt, mint a városi vegyes köveken. Ott az embert az a sok jött meg suhat, csak úgy komázzak. Itt egész kis király, ha van valamilyen. Azt is nem, ami zajló palotákban hasznalan keres. Szép juhokat! Áldatlanságot, őszinteséget, az üres órákat. Vadászattal töltsük, a rókákra menjünk a dinesbe, vagy jó paripám, a nyulakat hajhásszuk. Kérem, én könyveket értettem. Azokkal nem sokat feszülünk. Apám se olvasott, mégis tekintetes volt. Kit illetesz? A falusi újpolgárnak. Te hallották nagyság érkezését, és feljöttek köszönésére. Mit beszélsz? Én rendeltem őket ide. Csicsó! Van-e a bosszúnak próbára? Nem tudnám. Azonban csak tessék mulatkozni. Látom, dombai. Kellemes húgát ilyen embernek fel ne áldozza. Ennél jobb szerencsét érdemel. Megfogta a bízat. Kineheztette a lete. De jó lenne. Mit gondolod? Mi lenne jó? Semmi. Úgy értem, hogy azaz, hogy helyesen beszélt a cser. Szép Titi, szabad meg is értem. Örömes látnám, így ékeket felszobálnak. Kire nagyságodat? Így csekénység szót sem érdemel. Sőt, inkább így csekénységet tűzlehetsz az életet. Ha szabad. Te volna! Új plánom nyílik előre! Hajtás! Ez a megolvos feszes új ember! Nem bánom, ha kőből van is. Szántsa végül bízlő! Normálja sincs! Nem bánom, ha bére nincs is. Te megint a plánom országában jársz! Hely, Csicsó! Húzz rám oltába! Akkor gyere, mikor mondom, Csizmár sajta megolvos. Édesatyám, mivel ékesíti fel így a gróf szobáját? Nem bánom bármivel is. Ő maga a legszebb ékesség. Maga parancsolta neki? Ott a tenetőnök, ilyen ruszas punktum. Ott kérdőjelben is nem punktum. Csekénység, küzdeszem, Titi más szerencsét érdemel. Most már egész bizonyos, a grófnak megtetszett. Most csak szépen lassan induljunk, s tárulom el nem tőle. Nos, mit akarsz? Felemem szerencse fogé! Én azt akarom megmutatni, hogy barátok vagyok, mégpedig igaz. Fentel van szóval! A szó vezetett rá a te boldogságra, etc. etc. Lásd, húgomat nem adom neked, nem indít hozzá. Ej, színege fajta! Miért ne? Hisz magad ajánlottad! Mind igaz, de elgondoltam, a leány hozzá képest ugyancsak fiatal. Nem is kell nekem a nyámogó dajnak, ki éve hóba egyet lép, és kétszer nyög. Majd én bejelentek, azután csitomány felmagad. Tudod, hogy
egyszer forradva. Nincs rajta sem felirat, sem intabuláció, de olyan szörnyű, hogy hoppá meg én esküszem. Tudom, tény, amit akarsz, csak adnám valamit. De ne lépjünk puszta haraglám, ha már házasodásba kezdtem, rátok, nem akarok napban. Ennek van már keresztje, s Grim a puszta hálából is segíti majd bánnomat. Az asszonyság is, amit láttam, szívesen van fiam társaságában, és még ne. Fiú csinos, hörgenc, tüzesen néz, és ha, minél gondolat, ha ezt keresztül vihetném, én lennék itt az univerzális atya. Kérem, Márkám, most találkoztam magányodal. Hála Isten, nem kellünk egymásnak. Ugye te? Bocsásson meg, ha csak egy pillanatig is kételkedhettem jó szívéről. Bácsi minden jóság kútfeje, minden öröm forrása. Forrás tengeré lesz, ha rám hallgatsz, Didi. Láttad-e a kút, minő gondolkodik? Tudod-e, ha szól is, mindig csak téged említ. Érted mi az? Nem, minden édes, bácsi. Hát akkor én megmondom neked. A gróf téged szeret. Boldog, Didi, édes leányom, én kérlek, parancsolom, forgolunk el a gróf körül. Mutasd meg, hogy bármi nő udvarba beilleged, mutasd meg eszedet. Őszintén nyeldekel, hagyd magad elnyeletni. Ha kerek, hagyd magad feltaláltatni. Ha szívéről szól, bőj ne jár. Én mondom neked, hat lobon jársz, azért szedd össze magad, különben gyalogni. Édes bácsi! Szó sem. Tudod, milyen komolyan veszem, ha felteszek valamit. Az ember legyen álmatatos. Én vagyok. De bácsi, utána változik. Előbb munkás. Lustról van szó, én úgy akarom és kutatom. Megint bizarr. Elekkel sem szólhatok, mindig az asszonyság körül van. Lássa legalább, hogy is gondolkodsz róla. Igaz szerelem zajtalan, mint a valódi erkölcs. Bölcsem, ó, Léna, Léna. Hát csak a világ szereted. Míg szerény az olyan teremtmény, mely a kívánattal egyszer, mint tiszteletet nem képes ébreszteni. Igen, bölcsem. Ó, Lina, Lina. Te zajos fordulatban lehet a tiszteltetés. Itt álljon a nyilvános titok. Elek nevéte fába vésem. Tudom, örömmel akad meg rajta a szemem. Én szerettem, emberismeretlen is sokára lakott mellette, meg vígnak tartottam, de nem könnyelműnek. Mi más az ártatlan idén? Úgy sejtem, titkon mozgódik hozzám, bár nála a szerelem ismeretlen vendég, azért nem is költöm fel. Megmetszettem a kezemet. Csak hogy a betűt kész. Mit hallok? Lidi, mit mivel? Kezel érzik, az Istenért. Semmi... Elemén gróf úr, véletlen egy szálkas értetnek. Mutass a kezét, kérem! Semmi, csak méltoztassék olvasni. Igen szép könyv lehet, én tűzítálkozom. Nem, nem. Hadd kössem be kezét, kérem. Mi ez? Valóban elvető. Szép Lidi. Edulóban szúrta meg gyöngér ujját. Ó, nagyságos uram. Szörnyű meglepetés, nem tudom, megmondjam-e. Aki így gyöngi gyermek tud beszélni, annak a szó szükségtelen. Szegény Lili, értem ennyi ma bájos nyelvet, mert az én csak a... Nem a szerelmet ki nem ejtettem, mert óvok előtt az indulattól. Igen, én csak az általán beszél. Magam sem tudom, mi jutott eszembe. Csak játék volt. Értem. Félig játék, félig a legmilyen való. Nekem ez oly kedves betűn. Minden is szeretné látni. Te tám kártottál? Hát engedelmet kérek, csak mit nem cselekszem. Tegye bátran, kedves, minden fáj tetszésére vannak. Azért igen örvendetes hallanom, hogy nem el első betűje oly keses. Valóban nagy papa jött az ismerettség. Megkérdezed meg. Ezen kedves sok itt nem adnám. Maradjon erre. Szép uram, szép uram, te hát így vagyunk. Jöjjön szép Lidi a forráshoz. A hideg víz igen jót fog tenni, kérem. Csak semmi mentsége. Áthozott látvány. A gróf nevének első betűnik említék. Itt van. Van
Láttad, fiam? Hallottad, fiam? Ezt előbb megmondhattam volna, hogy Speedy maga megvallá. Mit hallti? Mit? Na, csak ne nézd olyan módon. Lidinek készadtam, de nem ismeri. Ó, asszony, Speedy. Másnap, más imádó. Te csak most ismerte meg. Ne bánj, fiam. Jel szívembe, szép adagy. Hívd ki magad, ha nem szégyelled. Aztán figyelhetsz rám. Jobban szerepel. Mi jót hallhatok? A Lidit elveszítem. Ja. Nézd a nekem. Lelétlegény vagy? Csak hogy nézzel nincsen. Az egy kis posztul meg magad. Üss rá, hogy a szép közben egy kövös pintek mindazon fordíja, amelyel ti katonák az asszonyok a frontjától. De hogy gondolhat ilyen édesatám, hogy tudja, hogy mi vár? Úgy jó, az összeg is indulatban van, haragszik. Vedd körül, vigasztal. Fiam, szép fiam, tudod te mi az? Fél uradalom? Ha, nem ugrázik el! Gondolhat, ilyet édesatyám? Hát miért volnék atyát, ha nem gondolnék szerencsétre? Nem vagy vérem, ha ellenkezel. Az özvegy szép, fiatal és kész pénz. Édesatyám, folyton-folyvás, új meg új plánulat kohol. Csak engem ne venned távol és eszközül. Mindenemből kitagadlak, ha akaratom ellen cselekszel. Légy nyugodt, alattomban majd én is. Hát ez szomszéd uram, talán csak még mulatságra elhivatott. Igen, igen, hát foglaljon helyet, kisasszony. Leülni a gyepre? Helyet szomszéd uram, nevel engem zavarba ért, és maga is szinte félre beszélt. Igen, igen, én hívtam, én imakadtam. Hát hogy van, édes kisasszony, nem de szívidőnk jár? Sok bárányra van már? Tűrhetünk, de csípel a szomszéd kitettet levelében. Elek, fiam, mikor van szabadságon. Ne ijedj meg, egy kocsára tőle. Örvendek, kisasszony, hogy egészségben áll. Részemről én is kedves hallgatunk, hogy a felserdült, megizmosodott, alig mehetem volna megismerni, pedig együtt nevelkedtünk. Kérem, mi nevelkedtünk együtt, de... Csinál a szomszéd maga. Tetszik, bevisélem a kisasszony. Már voltam nálad, eddig elég kutatóan voltál megvárni. Kedves szomszéd uram, össze kellett csörödni, nem rófal. Kérdésság, szóljon. Sajnos nem szolgálhatok, de ez mindig öntös kertére van. Ilyen betes fel a kisasszony. Hát dolgunk iránt, mikor lesz szerencsénk? Majd később. Elvárom. Kedves előtt, legyen kicsitben. Ezzel ugyan képtelenkedtem. Majd már csak kapni valaki tettek is. Hát ez volt a tiltelen útnak az oka. Így mezigrány vonzott a zúgó forrás, a gömbölyi pásztorvé. Magadról ítélsz. Lényeg, én nem leszek a szedelmes. Szerzél az az emberére. Tudod, hogy még boldogult én az ügyen költáma. Sok szerencsét. A ligetben talált az emberre, és ő igen nyájasan maga hívott meg ide fogra. Több vendég is jön, mint mondta. Ne iráltam, különös fényességet tapasztaltam. Ó, én mióta megismertem, hódoltam neki. Mikor szabad a barátom? Mira inkább jöjjük hozzám, ki meg szűri. Én mulatságos. Neki kellemes férj kell, nekem pénz. Már annyira vagytok, hogy így gondolatok érvetettek. Annyira volna, már előbb is vettem volna lépést, csak kiállt az a barátságon tartozott. Én részemről épp felmentettelek volna így nagy lehetőségtől. Te rendben vagy. Könnyen levegsz az életben, de nekem magadnak kell kereskednem. Hálasodnom kell. Nincs olasz az állatok, mindig az ember nagy úrnak hívják, s nincs jövedelmem. Na most volt az jó, maradt az ötöt megtettem, sose jogát jutott meg, aztán szerelmednek. Hallgatok én, hogy így könnyű szívnek boldoltam. Liberés alap, cifra üres szavak, s lap boldulat. Ezt tart fogva az asszony. Nagyságodat keresem. Az asszonyság másfél mulatságot az nagyságot is meg van hívva. Jól van. Te Antal, mondd meg az inspektornak, hogy én a gerkiásba költözöm. Nekem csendesség kell. Menj.
nagyon sokat tudott, de csak miután itt lejár. Jó szakom fel magadnak. Ha menyeském akarsz venni,
itt nap ezen, csak rajta szakorán, csak feljel! Vissza, uram! Neveket is kiszorít rám közni, már is vártál már azt! Vissza, uram! Minden! Mi most? Te maga az oka, miért olyan szép? Lennem-e mondom, nem. Semmit sem szólok, mert ismét felhívjuk neki. De azért ajánlom magam. Engedelmet, bocsánat, azt, hogy ennek én voltam áltatlan okozója. Vilmát ajánlottam neki. Addig is, ha a társaságot Parancs Bracsát, mi a rendelkezésére áll. Az idő majd megtanul. Ajánlom magadról.
szerencsém volt, de gondom lesz a sérelmet örömmé változtatni. A másikán megírtál, jó kedvem volna kellett nyomban elűzni. Takarod nékem. Elobba jó? Maga döntse el, hogy ki követezem túl. Én minden esetben nagyságodé vagyok. Én pedig alkalmat keresek tűzségét megszolgálni. Nem úgy verik a cigány. Lidin, gyerek figyelme. Majd beütötte fejemet. Állat csak a hajadóság teszik, helykötőben ilyen.
van vallása, de nem keres. Hibá, jó lesz utcára. Szervusz, szép mennyasszony. Filma, Filma, jó volt barátra. Minden reményem szerte hozott. Mit háborítanina? Ha láttad volna a grófot, mind egyenget Lilivel, mint a szemétül elmúlna a világ. Rám csak oldalas pillanatot nem tudhettem tovább távozni kellett. Így áll az ember, mint a nős akar lenni, és fegyverét elejni. De én gyűlölöm. Gyűlölöm. Úgy gyűlölöm, mint ember nem gyűlölte. Lássa, mi a megváltó szerelem. Lásd, te elmentél hamis játékot, mint nincs magad elért értéknek. Győzd meg magad, maradj szobádban, majd én kimentelek. Nem, nem. Csak az első harc félelmes. Csak jel. Én visszajövök. Csodálni fogod nyugalmamat. Vissza. Én is tudok erős lenni. Ebből semmi sem lesz, most lányomat keresem fel.
az egész Filip titkanáromban lesz. Csak tessék az inspektor urat megkérdezni. Ő minden? Én az az ember mai napig keresem, mint a gombóstűk, és nem akadhatok rá. Hozzám úgy ír rá, hogy elég hátvizni, most pedig halvad. Ott a tónál látok embereket. Bizonyosan ott lesz. Megyek is. De tudja, anyom, nekem az összes vendég közül leginkább az a bármilyen. Oly szépen lesz, és oly finom, hogy van. Még lesz szerencsém. Örökös kérdője. Ki jön itt? Így bálatlan a kisasszony. Magam is úgy álltam itt, mint egy álló rolló. Eljjjj! Tudja a kisasszony, hogy az embernek nem jó egyedül lenni? Mégis jobb, mint a neki szivárkózni. Kiválta egyedül, lehet a másik hozzáta. Most kitanulok, mint az felül. De mégis, milyen félek kívánna magának? Hagyjam ott felül. Először is jó szíve legyen. Hát az enyém jó-e? Legalább tettet és talig ismert. Azonban arról maga feleljen. Szívem jó, mint a csendes eső. De az embernek nem illik magát dicsérni. Én sokat elbeszélhetnék, de nem szólok. Ne legyen bajos, ne legyen káromkodó. Látszos orvos! Csík! Rossz szokás, de az ember valami bosszúságából kiszalaz, azért nem rossz. Ne legyen iszákos! Engem úgyse! Én megiszom a bort, és a jó kedvem húzzak, jó barátok közt, én bizony nekiülök, de a részeg ember csinna, fej, magam is utálom. Ne esküdjék minden szóra! Engem úgy! Csík! Rossz szokás is nem tudom. Édes lelkem, mi rosszul állunk, mert közben megmondva, bennem valami sok van ám, amit a kisasszony nem szeret. Az a legjobb a felnőtt, hogy el is vagyok. Én meg őszintén megvallom, én a kisasszony meg akartam kérni. De most csak arra kérem, hallassuk bennem, mert otthon ilyenkor én, cselédjeim, s marháim mind a hadsorát vigyük. Én most haragszok magamnak, pedig a jövőség lesz, amivel nem változom. Már nem kell lesz más sem nem jelölve. Tehát az egész birodalom fel az asszony szerepét. Ez úgy volt, hogy az öreg gróf Edemirnek két fia volt. Az idősebb hamar elhalván minden. Az öreg gróf hamar elhalván minden vagyonát a fiai javatta. Az idősebb hamar jövő minden pénzét elkölte. A reában a tulajdalmat záró ballák Örömi tanácsosra. Örömi tanácsos később házasodott, halála után minden az ifjú özvegyre maradt. Ez, mint közös gyilkos, szívbeli frigben lépett gróf elemére, így aztán csak a jövedelem felé húzza. De ezen figyelzetet ismét? Én azt tudom. Igen, de más szövődött. Még titok ugyan, de nem sokára nyilvános lett. Más vigye szép összegyen? Csodára hallom. Ha hol látom, nagy család is az asszonyság után indult. Elvált, inspektor úr. Már később így el. Azonban egyet kérlek. Pénz, elnagyságnak vagy asszony? Pénz, jó ember, pénz, pénz. Majd én szerzek. Látta nagy család, nem tudszak is asszony? Azt az ószüzet új ruhát. Anya ugyan. De bánya is, pénz bánya. És ami a legjobb, mindent rögtön hoz. Úgyis mindig nagyon forgott eszébe, azért van a tőle hátra. Én azt tanácsolom, mondja be szemét nagyság, és nyúljon azhoz. És mennyire becsülik kedvesen? 10 000-re évenként, azon felül heverő pénze is van. Valóban, nem bánom, tegyük próbát. Én erre jön. Mondjon el nagyságon utolsva, majd én kapitulálok vele, elküldöm, aztán a holdvilágnál meg is egyezhetnek. Állapotom sürget, legyen tehát. Én mint egy Héros megy a szörnyeknek. Szinte könnyebben véletlen. Most mind rendbeszerkeztettem őket, már csak magam vagyok hátra. Kérdés. Ma a szomszéd uram, hogy ennek miért kerül? Pedig minden fontos dolgot jelentett. Egy titok, titok is a szomszédban. Titok is azt mondja, tekintse bennem kérőjét. Menjen szomszédunk, ne tegítsen az ártatlanságra. Báró kényes. Báró? Ah, aranyú, báró kényes. Az a szép, elmés, útvarnyas, mulatságos fiatalember.
akarja előre. Gondolja le a kisasszonyom rukocsba, majd mindjárt elfújnak. Rökélkedves. Ilyen a sors játéka, amit soká megtagadott, egyszerre adja meg. Ide rendelt. Jön már. Itt vagy. Olivi. Ilyen a terhűséged. Te jól teszed. Nézd csak be a húf nevét. Te nevetsz? Hú, nevess csak. Majd én is nevetek, ha megcsalod, ha sírsz. Igen, neves, ez igazi alakod. Legalább megismerhetem. Mondd, mi szólásod van. Aha, kutyám kívülra. Nyugva, kisasszony. Ördög és pokol. Férdik-e? De rendelik egymást? Elnézést, édes kisasszonyom. Csak ostoba játék volt. Mindjárt is megbüntetem magam, és tovább indulom. Csodás. Így énekel a madár. Most véletlen nyomára akartam. Istenem, minden romlott a fiatalság. Ide rendelik egymást így későn. Ez pirongatást érdemel. Lépteket hallottál ők. Engem úgysem! Az a nézva a derékre jár. Elvágunkból megszólítta a kezemet. De én is sorderekosan visszanyomtam. Ezt el nem szalasztom. Most ettem, ittam, aludni megyek. Jézusom, ki az? Itt visszagyünk. Aha, ott fejénik alatti a rugasban. Ki van? Kiutásra bánkodom, hogy hangosan. Mit ráncigálja az ember? Rúzza kisasszony, eszem a szívét. Úgy jövjük venni, mint egy elátkozó szűz, ki az ott belencás tengermát a szabadítottvá. Kérem, Bohány úr, az én esetőkkal tessék megkímélni. Én nem szabadított város, ha várni is mást várni. Utcú, megerett a szápó. Aztán megerett is. Tőlőség. Innen gondolok az ígyszerkelés, el kell műs ígységsütöm. Én nem szavartam volna, de hát akkorásról vagyok, mint a trombita. Hát az én tartom trombita. Baj az ember a fülekben, egy trombita. Ennek a nyelve igazán legrágább kus. Tud is magának igazságot szerezni. Csendes mindenki. Szinte rettegek, ha valaki meglát. De nem tűrhetem tovább a kínzó bizonytalanságot. Kérdelnem kell. Ele. Mégis igen szép ügyeljük. Amit a dolog át, közöttünk ez utolsó videó bele. Mondd, visszavásodj! Magadtól óhajtanám hallani. Igazán nem szeretem. Rég kérdeztem volna, de többnyire kastélyban halált. Engem pedig atyád őrzött, csak rófot viszlelem. Igen, a rófot apjának a nevét vésegetted a fákba. Én a te nevedet véstem meg. Nem tehetek róla, hogy a róf magára vette. Úgy van, igen, értelepettem, te szerelmet tűztél. Atyád mindent megsugott. Nekem is úgy mondta, és megvalóan szívemből bosszankodtam. Akkor te hát mind a ketten csalódtunk. Állj szem közt! Hát nem voltál hamis? Én az asszonyságot tisztelem, becsülöm, de téged szeretlek. Ő ezt tudja, és barátságát ajánlottam. Így hát szent a békesség, de ismét enyém vagy. Atyát szavattam. Gyere, mondjuk most mikor elmegy. De aztán megyek. Nem, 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 nem,
Inspektor úr nászal vezet kijönni a sejtésből, mert a feje olyan, mint a mágusnáka. Mint utána a mágusnak benne a gondolatok. Ó, de minden állandó. Veszem, hogy most van eszembe. Már régen is indítettem, hogy el akarám végezni. És vele egy hangosat. Azt hiszem. Nem vagyok, hogy ki az, ahogy a bőmzöl szegény játék házasod ide. Idősebb ember is van nálam. Az is igaz. Holnál mi az akkor, hogy öregebb ember is megházasodott és boldog volt? Az is való. De valamit segít a szerezem is. Azt is leszem. Hát, egyenesen megmondom is azt, hogy mivel munkányúra nem szív leheti, hát legyen az én feleségem. Eljelj, kedves inspektor úr! Nincs jövök kéne! Szeretnéd! Már kedves inspektor. Lássa kisasszony! A bóf szeretni húzóval. Ezt már többször említik, de mi ok ez? Reálmézve. Fiam az asszonyságért tehet. A fiú valóban jó reménység. Akkor legjobb lenne, ha innen elkülönik, hogy megjövődik. Nincs Isten, inkább itt tartom, ha legyen még betegebb. Lássa kisasszony! Egy dologban sokat tehetne. Az asszonyság szereti. Egy üres órában igazán szólhatna, s nem képülem az asszonyságnak is lesz szívvel. Hát... ezt még meg kell gondolnom. Most, hogy célomat tudja, számíthatok a kisasszonyra? Erre választ, hogy nem adhatok. Addig is édes főlegényt magamat ajánlom. Mit tesz a fejkötő? Egész új familiát fundálok. Én leszek a törzsük. Minden berendezik is kell. Magam is tele vagyok mindenféle gondolat. Otthon is dolgom van, ez a ház pedig kellemes. És a váró, mit áll, édes kisasszony? Valóban meglepve hallám én ezt a majd, hogy meg kell neki kegyen. Különös tépítés vannak. Úgy ezt a szikram, én nem tartom magam a tépnek, de ezt a kérdőcsét azonban épület, és annyi szépen tudod felelemmel, és ki nem kell lefedni. Pedig gondolat nem álmul, néz ki, hanem a szakmához. Mit mondod, szociális? A közöttem voltam magam. Kézzelkedtem magad, de mit használ? Mi is vájusnálatod? Asztal a megújás. A kisasszonynak fősvény hivatja, és eleget vagyok. Ő aztán váró, cimertel, a kisasszony aranyozza meg. Mit tegyem? Hírnem kell szabálnám, mert a váró úgy ömledetes. Itt fogta meg a karomat a volt világnak. Úgy gyönyörű, mint a szúnyog szárnyalában. Ezt is ekkor egy virágból hoztam. Itt olvasom, talán jó. Minő cédula ez? Hiába rejted el forró szerelmedet, a lánya tiszta volt, több el nem múlhat. Azért bintott, viszont bűntest is, hogy szíveles, hülyézete viszont édes utalmat ad. Derékvállás. Egy felséges ületem van. Ezt a cédulát egy rózsával tudom, és én elgondolok, ez majd felment a nehéz szavallomástól. Ah, Istenem! Csak a bánat a szemüvege meg ne csalnám, pedig mi a mondanám, angol üveg. Amint mondanám, lombai elvesz. Ha téged rábeszélek, hogy ki a fáj. Fúvozok a férfiak, őség és változás az örömmel. Én csalódtam ebben. Képzeld, nem engem szeret, hanem Lidit. Az élet örökös csalódás. Azonban én nem vagyok kárművelő, és egy dologban eleve is szörnyen csalódott. Ezen csapással az énnek tartozott. És én most azon leszek, hogy a párszek. De nem hosszú volt, hónap. Ismét kalandom van. Már most megjutom. Néha ismét. Lidi kisasszony ma reggel a füvegházban volt a hadnagyúval, és ott a Dúzi megölelte. Hallod, Vilma, ez nekem gyönyörű, mulatságod el. Nagyság is? Mit védetek ezen nyíló rózsát, hogy rájuk sovájtok a nagyságból? Jó, hogy emlékezted rájuk, bár úr. Majd, hogy elmentem, panélkül, hogy kedves uratjuk a részes. A báró úr nem sinni meg a városom nagyságait? Korán sem. Ahol a természet így irányokat tegyék, ott a mesterséges varázs töltettem mivel is. Valóban, elfelejtettem. Báró úr zsoldjában tartja a szépséget. Nem kell mondózsa, ilyen szerelem jelképet. Édes, de süskés, s azt tanítja, úgy magad az hételem hozzá kapni. Aki már így boldogíthatság, annak csak illatját tudja. Báró úr, mit mondjak, báró úr? Itt vagyunk, báró úr, a te szép társaságban.
Meglátja várom, hogy a rózsa kedve is sokszor olyan tett, melyet nem kézzelni meg. Most véregből benne, ezt tett a szerelem is. Ez annyit tesz, hogy kezemből akarja fogadni a rózsát? Mi ez? Szép uram. Higgyek a szemeknek, ez belém szerelmes, ez valóságos szerelmi barlomás. Hiába rejted el forró szerelmed. Még a városban forogtam körüle, én voltam a titkos imádó. Hallányja, hogy tiszta volt, többé el nem múlott. Mi a pénz, hogy szükséges, azt még többet is sejti. Azért tisztott tüntes kismét címület, azt megtesszük. Hűjézete viszont édes jutalmat lát. Bravo! Bravissimo! Magyarországos uram, én eleget törtem a fejemet. Ugye a zárópénz meg 30 000 forintra megy. Ország jövedelméből ki nem kerül. Tehát vegyünk kölcsön adni pénzt. Én őseink gyítokát magam akarom bízni. De ki adja le az asszonyság? Légy csak egy esztendő van hátra. Én mindent rákutok. Édes kedves barátom, örülj, örvendez, én boldog vagyok. És ebben szolgálatra lesz. Mit jelentesz? Örömék szemedben. Csak egyet kérdek, de mi a írása ez? Igen. Ó, én háromszor szerencsés, nem háromszor, hanem 3000-szer. Nem lenném ezt a jószágon. Olvasd és bámulj. Egy szemben minál, és édes sóhajtásra magadokasodott a rúzsához, és ez ott ellen. Ő magad utolda, és azt mondta, meg amit szeret. Most alfazi, neki mindegy, csak oldoló legyen. Ilyen házasság! Többé nem kell betegnem a pénzügyenek mulatságra. Francia szagácsot tartok, angol lovász, olasz énekes, mindenféle nemzetet. A magyar tudtok pénzt tárgyal. Ez sok! A világ megfordult, és minden javával a bolondhoz egyőnek. Veszem most már bánja. Itt van, már megtalált a szép élet, az épületben. Kedves Bálgó! Lothar is asszony! Minden szépen áll Bálgó úrnak az öröm. Én is úgy örülök, hogy majd kitúgok örömből. Azt tegye, kedvesem, a mostani már úgy is sorbadni kezd. Micsoda? Én mondom lelkesként, ne higgye, mint az előbb mondtam. Tudjék, hogy szép. Bálgó úr, én nem tudom, hogy nyírt egy egyszerre. Csalódott bennem lelkesként. Azt javarom, máskor mindig tükrét hordja magával. Valami kérsz, így cselkedik. És én kacsítson bele. Minden gólombaság ez? Sőn érítás, kedvesem, s ez mindig őszinte. Jó egészséget lelkesként. Lakmába vagy elvárom? Egy, de vékony lábú szörnyeket, de úgy van, mikor az ember úgy fekni. Egyben pirosan is asszom! Fokáljuk terébe. De tudod látni, hívja ki azt a bátot, hogy jön le legalább a fejét. A festesség rendben! De látom is meg! Engem megsértes maga, nem is haragszik! Hát mit az a voltam? Sziklák voltam. De ezen túl lefekedik valaki. Jó, a malomnak is van ebéje. Ez borulját! Brasszika veszke! Ha-ha-ha! Hova hozz a korányot? Ilyen, gyere szívemhez barátom, én az egész vitátról hozzájtanám. Most hallám, hogy fogok magával beszélni. Csodálkozott, hogy Nina kezét hamar másra kapta, de mindjárt is Vidivel vigasztal el magát. Most én is szólok. Szólj, de érdemesen! Már nincs semmi titkolni a halálkát. Kényesi elveszi Józát, a gróf Vidit, a fiam pedig Nina. Ho, ho, ho! Én pedig lenne Vilma. Mi? Vilma? Hogy én veszem el? De? Na, de nem most fúj. Ha időm lesz, akkor majd szeretek neked is egyet. Mit cselesz? Vilmát, én veszem el. Most azért is elveszem. Meglássuk azt, meghessék mindaz. Yeah! Menj csak ötöd el a hatóságért. Én egy gyűrűt keresek, és mindjárt felmérem. Már most sem baj. Az asszonyság mindent magára vállal. Ezután nem kell bújjálnunk, hogy ezt szólni akarunk egymással. Engem is biztatott az asszonyság. Ő olyan kegyes. Ó, csak nézd meg majd a pajtásaim, ha ilyen mennyasszonyt hozott.
Ó, Lidi, ezen csókkal bátkánál adatlan. Még nem szabad. Lásd egy csintalan elek, hogyan megcáfolod a gróf emberismeretét. Ő még azt mondja, hogy azt sem tudom, mi a csók. S hány égik már? Így jön maga. Így tudnak vele, bízd rá, hogy szóljon ő is atyánkból. Mindig megszemeljük. Én állatokat van elég. Lili, kedves Lili, éppen keresfelelem magában nem csalogtak, én láttam. Á, tehát megláttam a sebb, hogy most... A szerelem olyan, mint a nap. Még a mag is érzi. Tudom, már se nem kápoztak. Ki tehetni azt? Ez oly érzés, mely kúnyolja akaratunkat. Lássa, nagy sebb, együtt neveltetünk, mint gyermekek már szeretik egymást. Mit beszéljétek sem? Mi nem neveltetünk együtt? Elekről szólok. Mi lepül meg rólukat? Hisz annyiszor mondta, hogy szívembe látod. Hát, Elek. Jó már. Elmint Elek. Rettentő csalódás. Szégyellem, hogy fejem van. Úgy látom, mi egymást tisztással értettük. Nem. Tovább itt nem marad. Minden szem egy fotókövelre áll. Elinnem. Vigyázz el. Most lesz még a közélet! Feledek
tehát minden gyöngén valánkodó szintűségnek. Ezért túl bizogalommal kerülnek a tanulást. Helyesen, jobb is, ha az ember kimondja a mondókáját. Nagyságos asszony, én Vilmát viszem. Mit hallunk? Te is? Nincs mit bánnom, nincs mit válogatnom. Először a fej beszélte rá a szívet, most a szív is igen megelégszik. Mokányú, mi baráti szomszédok maradunk. Egy nap boldogítson mindnyájukat. Nagyságos uram, már nem fogva. Ki visz a kedvet? Csak elmegyünk. Az úr mindenbe beléavatkozik. Az úr nem utazik el. De hát én megyek, csak most úgy jöttem. Úgysem tette sem, mint nagyságos kedvére. Mit akar Kent? Mit alkalmatlankodik Kent? De hisz a nagyságos asszony elparancsol a házból. Igen, az előbb megharagudtunk. Ő hozta az úr hírét. Kent oly öreg és mégis oly gyermekes. Dávid, maradjak? Igen, igen, de cseveg is nélkül. Hát csak néha leszek, mert szóval nem boldogul az ember. Jó öreg, de kiállhatatlan viságaidból. Én itt is közelít egy hűpár. Nagyságos asszony, kegyességében bízom. Én is foly bátor vagyok. Lili, én magában csalódtam, de azt én szívbeli figyét lesz fognak. Hadd nagyon, életetlen is bemutatom a legyenek felejtve. De hát csak igen, szeretnék.